2012 óta városunkban karácsony közelettével nem csak a megváltó születését ünnepeljük, hanem a Biatorbágyra született gyermekeket is. Idén sem volt ez másképp. 32 újszülött kislányt és 53 kisfiút köszönthettünk az Örülünk, hogy megszülettél rendezvényen. Ebben a fél évben több mint 80 gyermek született Biatorbágyon. Most a fiúk voltak többen, de a következő fél évben valószínűleg helyre billen ez az egyensúly. Abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy olyan sok gyermek születik Biatorbágyon, hogy több levél már nem filter az eredeti életfán, ezért facsemetéket telepítettünk, és azokra raktuk át azokat a leveleket, amelyeket már korábban erre a régi életfára helyeztünk el. A facsemeték Varga Lelkes Anna Mária alkalmazott grafikus, kiadványtervező tervezésében és Lelkes Márk szobrászművész kivitelezésében születtek meg. A magoncok 2012-től külön-külön minden év újszülöttjeinek a leveleit őrzik. Az okleveleket dr. Csernicki Tamás alpolgármester adta át, aki segített elhelyezni a családoknak, szülőknek, kistestvéreknek az újszülöttek leveleit az életfán. Az ünnepségen dr. Váradi Zsófia iskolaorvos köszöntötte a családokat. Nagyon közel áll hozzám, és nagyon megérint ez a rendezvény, mert a saját két gyermekemnek a kis levele is megtalálható a Biatorbágyi életfán. Ahogyan a facsemeték, úgy a gyermekek is egyszer felcseperednek. Növekedésüket, egészségüket Biatorbágy is nagy figyelemmel kíséri. A budapesti agglomerációban lévő fejlett városhoz méltóan a Biatorbágyon élő iskolásoknak az egészségi állapota azt gondolom, hogy a magyarországi átlagot meghaladja. Külön örömmel tapasztalom, hogy a tizenévesek döntő többsége rendszeresen sportol, sokan akár egyesületi szinten is, amire itt lehetőség van a városban, ami megalapozza, hogy testileg, lelkileg egészséges felnőttek lehessenek. Persze azért van létjogosultsága a munkánknak az iskolában, a szűrővizsgálatoknak, de ilyenkor tudunk lépni, és kiszűrni azokat a gyermekeket, akiknek segítségre van szükségük.